is olyan rég tértek haza Amerikából, hiszen ott a kreativitási világbajnokság volt, hogy mit is jelent pontosan, ez most kiderül. Szervusztok, jó reggelt, tanár úr. Hát mi is volt ez? Mi az, hogy kreativitási világbajnokság? Hogyan képzeljük el? A kreativitás valami olyasmit jelent, hogy hogyan tudunk valamit kreálni. Tehát valami alkotó képesség, összetett, különleges dolog, fantázia, kézügyesség, logika, hosszú távon és azonnal. Probléma meg. Úgy is hívják Amerikában a kiírásokat, a különböző problémákban. De nagyon szép helyezést értetek el, harmadikok lettetek. Nem, azok nem mi lettünk, igen, egyel fölöttünk járnak, itt van ez az ő kupájuk. De a második csapat is elég szép, tehát például az ő csapatuk 8. lett, meg 17. még 17-ek lett. És honnan hallottatok erről, hogy van ilyen Amerikában? Volt elődöntő egyébként? Egy iskola válogató volt, ahol az osztályból megadtak 2 feladatot, és így párokba kellett verbuválódni, és onnan kellett megoldani a feladatot, és innen, aki a legtöbb pontot ért el, az bekerült a csapatba. Tanár úr volt az edzőnk, ő már ezt régóta csinálja, és volt több bajnokcsapata is. Hogy lehet felkészülni erre? Tehát az ember hogyan készül egy kreativitási világbajnokságra? Hát a drámatagozaton a pedagógiai programba is be van építve az, hogy olyan képességeket fejleszünk, ami aztán mindenféle alkotó energiát megmozgat. Egy fél évre ráállunk erre, és egy kreativitás tréninget csinálunk, mondhatnánk úgy, mintha egy sima sportot csinálnánk, és csak éppen nem muszklit edzünk, hanem egyéb képességet. Hozzáteszem, olykor a muszkli is kell hozzá, mert nekik például olyan feladatuk volt, ahol fúrni, faragni, fűrészelni, mindent kellett. Dávid megtanult varni például. Én is megtanultam. Hogy örülhet ennek anyukát? Méghozzá egy méhesét vartam először. De hogy mondjuk teszem azt, hogy odaadnak pár tárgyat, és akkor azt mondják, hogy most akkor ebből csináljatok valamit? Hát ez rövid távú probléma lehet. 2 része van. Kategóriák volt, ami rövid, hosszú? Nem. Minden kategóriának 2 része van. Van egy hosszú távú, egy ilyen 8 perces előadást kell csinálni, és abban vannak kikötések. Arra készülünk igazából sokáig, és van egy spontán probléma is. Az lehet verbálni is, vagy összetett, és ott vannak ilyen helyszínen megoldandó problémák. Mik voltak a legjobbak? Ki a legjobb probléma megoldó nemzet? Hát általában hogyha így az Egyesült Államokból van a legtöbb csapat, tehát eleve ott van az otthona ennek a játéknak. Nagyjából 40 valány állam vesz részt a versenyen, és ahol például harmadikak lettünk, ott a második helyzet Szingapúr volt, az első az USA. Igen, az ázsiai országok voltak. Igen, Szingapúr még nagyon jó. Igen. Jövőre is elindultok? Én biztos nem. Ez elég volt a méhezke. Elég megosztott a vélemény, mert hát valaki úgy gondolja, hogy már csak Amerika miatt is érdemes. Mert... Láttatok belőle valamit? Igen, tehát ilyen nagyon nagy város nem, de Colorado-ban volt, ott 4 nap volt a verseny, és utána még átmentünk Texasba, ott is nyaraltunk egy kicsit. Megnéztétek a ráncsot. Nem irányítottuk a holdra szállást. Igen, komolyan benn voltunk abban a ez nagyon nagy élmény. Az irányítóteremben Houstonban. Ott akiknél laktunk, a férj ott dolgozott bent, és így bevittek olyan helyre, ahova ilyen halandó ember nem teheti be a lábát, tehát nagy élmény volt. Igen, Mi volt a legnehezebb egyébként a bajnokságon, ami azért, amire nem számítottatok? Hát ami hátráltató tényező volt, aztán annyi, hogy a spontán problémában a fordítási idő az lejött az időnkből. Tehát 7 perc volt a megoldásra, és hát helyezéseket vesztettünk ezzel elég sokat. Ugyanis a hosszú távút, a színpadit azt angolul csinálták, de a spontánon tolmácsot kellett használnunk. És ez valami furcsa dolog, de beleszámítják a tolmácsolási időt, és közben időre megy a feladat. Hozzáteszem, azért elég jó tolmácsunk volt, tehát azért nem lehet rá panaszolni. Nem kell, a részvétele fontos, mi büszkék vagyunk rátok, bármi is történt. Hadd mondjam már a jelen nem lévők megtisztelésére, hogy ezt a kupát a harmadik csapat nyertek, mert ugye 3 csapattal jutottunk, mind 3 csapat magyar bajnok volt a Vörösmartyból, és azért nincsenek itt, mert éppen a Poszton Pécset lépnek föl a színházi találkozón, és most szerintem ott ülnek a kempingben, ahol laknak, és nézik a műsort, úgyhogy sziasztok, hol vagytok? Gratulálunk, köszönöm szépen, hogy itt vagytok. Köszönjük szépen. Most egy kicsit megállunk, és hát egy szomorú dologra emlékezünk, hiszen 2 éve halt meg Mézi Jenő. Hölgyeim és uraim, azt hiszem nagyon fontos, hogy abban a pörgésben, ami az életünket jellemzi, néha megálljunk egy